Szeretettel köszöntök mindenkit. Nem tudom, először fölállok, de aztán majd le fogok ülni, mert nem akarok itt senkit leuralni. Szeretném bemutatni a ma esti beszélgető társaimat. A Távol és Közel című Benkő Imre album megjelenése alkalmából. Az asztalnál önöknek bal oldalon dr. Fajcsák Györgyi, a Hopp Ferenc Ázsiai Művészeti Múzeumnak az igazgatója, akinek a kutatási szakterületei a kínai művészet, a kínai kultúrtörténet, a kínai buddhista művészet, különböző motivum kutatások tartoznak még ebbe a területbe, illetve interdisziplinális témákkal foglalkozik a régión belül. Több könyvnek a szerzője, még több könyvnek a szerkesztője, úgyhogy a terület egyik legavatottabb szakértőjét köszönhetjük itt az asztalnál ma este. Gondolom, hogy Benkő Imrét nem kell bemutatni, de azért mégis megteszem. Fotográfus, fotoriporter, számos könyvnek a szerzője, számos díjjal tüntették ki, ismerték el a munkáját az elmúlt évtizedekben. Legalább annyi, ha nem több kiállításon vett részt, egyéni és csoportos kiállításokon. Számos írás szól róla, ezeknek az írásoknak egy jelentős, katalogikusan összegyűjtött része megtalálható a mai napig a fotográfus.hu 2012-ig élő weboldalán, és további életrajzi információkat is lehet ott Imréről találni, akiben természetesen sokunk mesterét, tanárát, tanácsadóját is köszönhetjük és tisztelhetjük itt a mai estén, úgyhogy szeretettel köszöntelek, Imre. Én pedig Fischer Gábor vagyok, és én fogom akkor a mai estén ezt a beszélgetést moderálni, illetve irányítani, reményeim szerint főleg a kérdéseimmel. A este menetét a következőképp gondoltuk el. Először én próbálok kezdeményezni egy beszélgetést az asztalnál, és utána nagyon örülnénk, azt hiszem, mindannyian, hogyha a közönségből is érkeznének kérdések, illetve kialakulhatna egy nagyon izgalmas diszkuszió, akár Imre könyvét illetően, munkáját illetően, akár a Kína tematikát illetően, illetve azt, hogy hogyan lehetséges bemutatni egy ennyire összetett, gazdag és óriási hagyományokkal rendelkező kultúrát. És akkor kezdjünk is bele. A könyvnek a címe még egyszer egy Távol és Közel. Kína 1984-2019. Szerzői kiadásról beszélünk, ennek később lesz majd jelentősége, de erre egyelőre nem szeretnék kitérni. Azt gondolom, hogy egy ilyen könyvnél mindig fontos elmondani, illetve felsorolni mindazokat a közreműködőket, akik szerepet játszottak abban, hogy létrejöhessen ez a könyv. Ebben az esetben is leginkább azért, mert majd, hogy nem egy műtárgyat tartunk a kezünkben, amikor majd, ha megvették és felütik a könyvet, akkor végiglapozzák. Úgyhogy nem fontossági sorrendben, hanem csak ahogy így följegyeztem magamnak, elsősorban is a Pauker nyomdát kell megemlíteni, ugye, akik a kivitelezésért vállalták a felelősséget, ez nem mindig egyszerű dolog. Halász Gabit, aki a könyvet tervezte, illetve a borítótervet készítette. Boronyák Vivient, aki a szövegeket angolra fordította, illetve Imre szövegeit gondozta. Természetesen Imrét, aki nem csak a képeket készítette, hanem a könyvben olvasható szövegeket is írta. És a végül pedig, de nem utolsó sorban a Lab for Art-nak a munkatársait, Felicides Ildikót, Mátyus Andreát, Keve Andrást és Pap Gézát. És akkor nézzük is azt, hogy miért, vagy mi az, ami izgalmas, vagy nekem legalábbis izgalmas és érdekes volt akkor, amikor először csak a PDF-fel találkoztam. Nyilván lennének egyéb kérdéseim is, hogyha rögtön a nyomtatott kiadványt vehetem a kezembe, ez is majd később visszatér. Ez szerintem nem egy lényegtelen szempont, de ezt majd Imre elmeséli nekünk. Szóval, hogy a
az az időszak, amit felölel ez a könyv, az 1984-től 2019-ig tart. Mindannyian tudjuk, hogy ez alatt a körülbelül 35 év alatt milyen változások mentek végbe, nem csak Kínában, hanem az egész régióban, gazdasági, politikai, társadalmi és akár kulturális szempontból nézzük ezeket a változásokat. A könyv az tulajdonképpen két nagy részre oszlik. Az első része tulajdonképpen a 1984-es utazás alkalmával készült képeket foglalja magába. A könyv második része pedig az összes többi út során elkészült felvételeknek a válogatása, felteszem, de erről is majd megkérdezem később Imrét. Tehát, hogy ebben a két osztatuságban is lehet olvasni vagy nézni a könyvet, nem szükségszerű természetesen. Amikor elkezdtem lapozgatni a könyvet, nekem nagyon érdekes volt, mondhatnánk azt, hogy szinte természetes vagy várható, de szerintem egyáltalán nem. Az, hogy egy Konfúcius idézettel kezdődik a könyv, ami elég kifejező, és az első sora az úgy hangzik, hogy törekedj mindig a helyes útra. És akkor tulajdonképpen ehhez kapcsolódik az első kérdésem Imre hozzád, hogy egyébként is közel állnak hozzád Konfúcius gondolatai, vagy külön a könyvhöz kerestél tőle idézetet, vagy miért pont ez a mottója ennek a munkának? Hát tulajdonképpen azért választottam most Konfúcius idézetet, a különböző filozófusoknak a vallomásai azok mindig érdekeltek, úgyhogy előző könyvemben ott Lao Tse-tól idéztem. És most az elmúlt éveknek az utazásai során valahogy nagyon éreztem azokon a találkozásokon. Engem mindig az emberek érdekeltek, és most is ez a fotóesszé album, ez az embereken keresztül próbál egy időfutamot átölelni, és az, hogy én nem vagyok turista, fotográfus vagyok, és a fotón keresztül szeretném érzékeltetni azokat a szubjektív benyomásaimat, amikkel találkoztam. Ezek emberi találkozások, és tényleg éreztem azt a konfuciuszi gondolatokat a helyszínen, és hogy milyen fontos ott a család, az időseknek a tisztelete, a tanulmányok, a kultúrának a befogadása, és eleve nagyon érdekelt, hogy tudom ábrázolni ezeket az évezredes hagyományokból a saját magam szemszögéből, hogy itt, ahol évezredes hagyományok élnek, és ezek a úgymond a díszletek között is megtalálhatók, mert minden nagyvárosban most már tényleg 10 milliós városoknak a sokaságáról kell beszélni, és mindenütt megtalálható az a történelmi mag, ahol szinte visszatérhetnek az ottani lakók, évszázadok, évezredek hangulatát fogadhatják be, és ez nekem eleve egy ilyen szürreális dolog volt, hogy a felhőkarcolók között mégis megtalálhatók ezek. És ráadásul ez már az első utam, ami 1984-ben volt, ami nagyon tanulságos volt, mert ez még a kulturális forradalom utáni évek voltak, és akkor ez viszonylag egy ilyen újrakezdést jelentett a szörnyű dolgok után, és azért a képekből lehet is látni, hogy van egy ilyen totálképben az albumban, ahol mindenki kerékpározik, és
fehér ing van mindenkin, és egy sötét nadrágot lehet sejteni, és ez a világ most kiszínesedett, és akkor is, amit az előző gondolatomhoz hozzátartozik, hogy ők nem úgy élik meg ezeket a történelmi helyszíneket, mint ahogy mi most bemegyünk egy múzeumba, vagy egy ilyen emlékhelyre turistaként megnézzük, hanem úgy éreztem, hogy szinte sokan, mintha ott élnének, és ez a mindennapokhoz szinte hozzátartozott. Jó, hogy a mai képet most már színezik azok a főbb látogatási helyszíneken, hogy a turizmus megnövekedett, és hát nem csak ott a tani lakóknak az élete színesedett ki, hanem így a világ különböző részéről is találunk egyre több látogató, tehát ez főleg Pekingbe, Shanghaiba és egy-két ilyen nagyvárosban. Hogyan értsük tulajdonképpen ezt a távolságot és közelséget, akár Konfucius felől olvasva, akár a könyvet végiglapozva, amit címként választottál? Hát úgy gondolom, hogy semmit nem szerettem volna úgy megfogalmazni se a könyvnek az, hanem mindig arra számítok, hogy kinek a élettapasztalatai műveltsége során esetleg van-e valami apróság, amit hozzá tehet egy-egy képnek a látványa, és természetesen ezt a távol és közelt is sokféleképpen lehet értelmezni. Én, hogyha nagyon leegyszerűsítem a dolgot, hogy nyilván ezek a távoli országok való utazásaim, ezek nagyon beégtek, mert még fiatal fotográfusként is Ázsiába utazhattam, ez először 1976-ban volt Vietnám, utána jártam még 80-ban Kambodzsába, és 84-ben nem csak Kínába voltam, hanem Észak-Koreába is, és azóta meg már még több helyen, most nem sorolom el, és hát az utazások, még ha mai hát technikával nézzük, akkor most már rövidebbek, de még mindig szinte egy napot tölt az ember a fellegekbe, ami hát nagyon alkalmas arra, hogy az ember elfilozófálgasson az életnek a dolgairól. Viszont amikor megérkezünk oda, én hát nem turista látványokat kezdtem el fényképezni, hanem az embereken keresztül azt az életmódot próbáltam valahogyan összefoglalni ebbe a fotóesszébe. És itt viszont úgymond nagyon szó szerint is nagyon közel kerültem az emberekhez, mert én nem teleobjektívekkel fényképezek egyébként, hanem hát szakmailag tudják, hogy nagy látószögű objektívekkel, ami annyit jelent, hogy nagyon közel vagyok azokhoz az emberekhez, akik hát befogadtak, mert hát ilyen távolságban, ahogy én fényképezek, ott mindig van egy valamilyen kontaktus. Még akkor is, hogyha a képeken én kerülöm azt az érzelgős megközelítést, hanem próbálok független, úgymond dokumentalista látványokat hozni, ahol persze mindenütt az ember a fontosabb. Következő kérdésemet majdnem megválaszoltad előre, de nem egészen, úgyhogy mégiscsak van létjogosultsága. A Konfucius idézet után van egy rövidebb szöveg, amit te fogalmaztál meg. Én úgy olvastam ezt, vagy értelmeztem, hogy ez egyfajta önvallomás. Mellé került egy önarckép is, amely egy tükörben mutat téged, amint a gép eltakarja javarészt az arcot, majdnem egész felületét. És ebben a mondjuk úgy, hogy önvallomásban
a legutolsó sorokban írod azt, hogy itt megjelenik egy kiszakított téridő metszet, vagy téridő metszetek, és ehhez kapcsolódik egy az ébren álmodás szürreális tapasztalata. Úgy érzem, hogy az előbb mondtál, hogy van egy ilyen dokumentarista attitűd abban, ahogy dolgozol. Ez egy picit ilyen feszültségben van ezzel az ébren álmodás szürreális tapasztalatával. Ezt kifejtenéd nekünk egy kicsit, hogy mit értesz ez alatt? Megkísérlem. Úgyhogy tulajdonképpen én úgy gondolom, hogy minden fotográfus másképpen látja a világot. Na most mindig zavarba vannak, akik meghallják ezt a szót, hogy dokumentarizmus, mert akkor gondolják, hogy na ez egy ilyen nagyon, valahova letesszük a gépet, megcsináljuk. Én valóban úgy van, hogy ahogy öregszem, magát a világot elég szürreálisnak látom. De ez egy saját nézőpont, mert hát mindenki más képet fogalmazna nyilván ugyanezen a helyszínen, és ezt tudom is mondani, mert azért ezekre az utazásokra az utóbbi években olyan 4-5 fős kis fotós csapattal voltunk kint, és nagy gondot nem okozott az, amikor mindenki a maga kis kollekcióját a kiállításra kiválogatta, mert mindenki egymás szeletét fogalmazta meg, és úgy hihetetlennek tűnik, hogyha az ember ilyeneket mond, de én valóban úgy érzem, mintha megálmodnám ezeket a dolgokat sokszor, mert számomra is egyre hihetetlenebb, hogy így ez a rengeteg év mióta fényképezek, hogy megadatott az, hogy sok helyre eljutottam, és nekem az utonlevés jelenti a legtöbbet. Szóval az, hogy kis túlzással, hát azt tudom mondani, hogy akkor élek igazán. Szóval akkor én benne vagyok egy olyan világban, amit hát szeretnék így képekkel kifejezni, és ez mindig egy küzdelem is, mert nem csak úgy van, hogy na most látok valamit, és akkor ezt lefényképezem, és akkor oké, hanem hogy tudom úgy lefényképezni, hogy talán ebbe a képek tömegéből legalábbis az én szempontom szerint, hogy talán másképpen jelenik meg. Szóval nem klisékbe gondolkodom, hanem az a átszúrt élményeim, amikor úgy érzem, hogy na ez a kép az enyém. Ez viszont mondhatnám, hogy technikailag egy ilyen harcmodor tartozik az, hogy hát azokban a rövid találkozásokban, ami így megadatik, hogy bármilyen közegbe, hogyha eljutunk valahová, az nem azt jelenti, hogy egy-egy városba heteket töltünk el, hanem akkor adódnak órák, percek, és akkor kell megcsinálni azt a képet, és akkor ez nekem mindig egy, nem azt mondom, hogy feszült állapot, hanem egy ilyen, hát akkor érzem magamat úgymond üzemképesnek, amikor mindenre nagyon feszülten tudok figyelni, és lehetőleg megragadni azt, ami én nekem, mint motiváció, már persze előre megvan, hogy mit szeretnék, és ez van, amikor sikerül, van, amikor nem. Amiről most beszélsz, az benne van bizonyos értelemben ebben a szövegben, amiből én folyamatosan idézgetek bizonyos részleteket. Az az állapot, amit most a végén elmondtál és leírtál, az én olvasatomban az, amit
tőled olvasható, ugye ez annak a, tehát az a saját, te saját pozíciód, amit meghatározol itt a könyv elején, mint egy ilyen tapasztaló, a dolgokat megélő, ebben a jelen, intenzív jelenlétben ott tartózkodó emberként határozod meg ezt a pozíciót, amelyben eldöntöd, hogy mi az, amit szeretnél rögzíteni, és mi az, amit nem szeretnél rögzíteni. Ez gondolom nem csak ennek a korai időszaknak a attitűdjére vonatkozik, hanem gyakorlatilag az egész munkásságodra. Igen. Hogyha 35 év után visszatekintesz erre a 80-as évek közepén készült anyagra, akkor bizonyos értelemben már te sem fotográfusként tekintesz rá, hanem nézőként. Hogyan igen, nézel vissza nézőként ezekre a képekre? Úgyhogy tulajdonképpen úgy jó volt, és minden anyagomnál azért szeretem az ilyen hosszú időfutamokat, mert akkor lehet összegezni valamit. És tényleg abban az időben még a Fotoművészeti Galériában is volt egy ilyen, a Váci utcában, ami már csak fototörténet kiállításom, és nyilván ahhoz képest most azt a nézőképeimet, amik otthon különböző dobozokban megtalálhatok, meg hát persze a lenagyított képei is befolyásolják, de amikor megszerkeztek egy ilyen fejezetet, mint itt is az a rövid kép, akkor az mindig megvan, hogy ilyen 10-12 kép között kell megtalálnom annak az időszaknak azt a rezüméjét, ami talán az én látásmódomat tükrözi. És most is az van, hogy ebbe a válogatásba, az elsőbe, az a első fejezetbe vannak olyan képek, amik előtte nem jelentek meg. Ami persze, amik megjelentek, az is semmit nem jelent már ennyi év után, mert hát ki emlékszik már arra. De akkor ebben megint inkább csak a szerkesztői tekintet az, ami dominál, nem pedig a... Hát azt kell elmondanom, hogy én a különböző hosszú távú munkáimat azért sokan nem tudnak mit kezdeni ezzel a kifejezéssel, hogy fotóesszéket csinálok, de ez tényleg ezt a téridő dokumentum jelleget kell, hogy úgy összefoglalja számomra, és most is ennél a könyvnél majdnem egy évet dolgoztam azon, hogy mint ahogy a filmesek, hogy egy forgatókönyvet összeállítottam. És a forgatókönyv összeállításánál, mert szerencsére azt kell mondanom, hogy nekem elég sok képem van, mert tényleg annyira intenzíven foglalkoztatott mindig a fotográfia, hogy tisztában voltam azzal, hogy eljutok valahova a világnak a különböző pontjába, hogy mindig az volt a fő dolog, hogy lehet, hogy soha többet már nem jövök ide-vissza. Aztán hát úgy adódott, hogy sok ilyen helyszínen van, ahol hát sikerült mégiscsak visszamenni, és akkor már az volt a jó, hogy szinte kezdtem magamat otthon érezni, és akkor már nem kellett kikísérleteznem azokat a lehetőségeket, amik egy országnak az adott keretei között az emberi viszonylatokba tudja az ember fotográfusként otthon érezni magát. Ez különböző országokban másképpen érvényes. Erre majd szeretnék visszatérni, de előtte szeretném megkérdezni Fajcsák Györgyit, hogy akinek ez a kultúra és a kultúra története, a kutatási területe, a szakterülete, és nyilván éppen ezért teljesen más tudással rendelkezik mindenről, mint azok a laikusok, akik akár Imre képein keresztül, akár mások munkáin keresztül ismerik Kínát, akár személyes találkozások alkalmával volt szerencséjük megtapasztalni ezt a világot valamilyen formában. Azt gondolom, hogy
ön is talán kétféle módon nézi ezeket a képeket, egyrészt szakemberként, másrészt pedig egy olyan befogadóként, aki elsősorban esztétikai szempontból vizsgálja a képeket. Szóval, hogy ön hogyan tekint ezekre? Azt gondolom, hogy a kultúrának a szemléléséhez mindenképpen hozzátartozik egy nagyon fontos időbeli viszonyulás. Kínának a civilizációja a máig fennmaradt leghosszabb civilizáció, amelyiknek hihetetlenül komoly figyelme van a hagyományainak a megőrzésére és a hagyományainak az átadására, továbbadására, ami egyfelől egy nagyon-nagyon izgalmas kontinuitást jelent, még akkor is, hogyha az ember egy adott időszegmensben találkozik a kultúrával, amit én nagyon szerencsés helyzetnek tartok a kötettel kapcsolatosan, az éppen az, hogy egy nagyon hosszú időegység, amit szemlélhetünk. Ahogy szó volt már róla, a kulturális forradalom ugye Kínában a 20. század második felének egy óriási nagy kataklizmája volt, ami 65-66-ban indult, és 74-ig tartott. 78-ban a Teng Xiaopingi reformok révén elindul az ország egy egészen más úton, és rögtön a 80-as évek eleje, amikor elkezdenek ezek a képek megszületni. Nekem különösen azért volt izgalmas, mert először én is a 80-as években találkoztam Kínával, és ha a könyv két nagy része közötti kapcsolódást meg tudnám fogalmazni, akkor azt mondanám, hogy egyszerűen van egy gyorsulása a képeknek. Nem csak színesednek, az én számomra, mert hogy minden majdnem fekete-fehér volt, mindenki Mao Zedongba járt, mindenki fehéringbe járt, mindenki sötétkék vagy tintakék alsót, nadrágot viselt többnyire, és mindenki biciklizett, ezzel szemben mondjuk ma, hogyha valaki a 2000-es évek után megy el Kínába, akkor óriási toronyházak között és hatalmas autófolyamok között megy. Ugyanakkor az, hogy a Konfucius idézet nyitja a könyvet, és a konfuciusi gondolatok jelennek meg, az megint csak ennek a tradíciónak, ami Kínában gyakorlatilag egy 2,5 ezer éves hagyomány a nagyon-nagyon szép bemutatása, hiszen a konfucianizmus, ami egy nagyon masszív etikai rendszer, az egész kínai államnak, kínai gondolkodásnak az alapvetése, és lehet, hogy ma a kínai kommunista párt vezeti ezt az államot, de az egyik sinológus kollégám megfogalmazása szerint nem csodálkozhatunk rajta, ha néhány év múlva Konfucius pártnak fogják hívni a kínai kommunista pártot, hiszen az elveiben, a gondolkodásmódjában nagyon-nagyon sok elemét átemelte a konfucianizmusnak, az embereknek pedig egyszerűen az a fajta gondolkodásmód, ami a családra, mint a társadalom legkisebb, de nagyon fontos működő egységére vonatkozik, az egyszerűen az anyatejjel magukba szívott tudás. Úgyhogy igazából mindaz, amin alapszik a könyv, az Kína hagyományainak, tradícióinak a mély rétege. És még egy gondolatot tennék ehhez hozzá, hogy a kínai kultúra az Ázsiának, Kelet-Ázsiának a legalapvetőbb kultúrájaként kisugárzott az egész környező területre, tehát mindaz, amit Vietnámba, Koreába, Japánba, vagy adott esetben Dél-Kelet-Ázsiába érzékelünk, az mind a kínai kultúrának egy nagyon-nagyon érdekes továbbgondolása, átvétele. Egyszerűen úgy működik a kínai kultúra Ázsiában, mint ahogy a görögség működik a mi világunkban, a mediterránumban. Mindenki valamilyen módon ehhez kapcsolódik, és ebből következően, aki Kínát valamilyen módon dokumentálja, arról gondolkodik, azt megpróbálja átadni, az mindenképpen valami nagyon alapvető gondolatra
jut el, amit aztán egy csomó más kultúra is visszatükröz. Köszönöm szépen. És akkor ehhez kapcsolódik az, amit Imre, te is megfogalmazol ebben az önvallomásban itt az elején, hogy tulajdonképpen ezek a történeti hagyományok, ezeknek a együttes jelenléte, illetve ezeknek a nyoma az, ami téged folyamatosan foglalkoztat, amikor, vagy foglalkoztatott, amikor Kínában jártál még akkor is, hogyha, mint Györgyi említette, hogy ezeknek a hatalmas nagyvárosi épületeknek az árnyékában kell ezeket ma felfedezni, vagy megkeresni. És ezzel kapcsolatban mondod azt, hogy a továbbiakban, hogy tulajdonképpen az arcok, a tetintetek, gesztusok, titkai azokat, amiket folyamatosan firtatsz, vagy keresel. És utána van egy nagyon lényeges gondolat, amit én itt külön kiemelnék, ez a szavakon túli világ. Ami egy nagyon érdekes kérdést vet fel bennem, mégpedig az, hogyha ezt a történelmi perspektívában nézzük. Ugye ez a 35 év, ez minden értelemben, ezt mindannyian jól tudjuk, hogy miként tanúskodik ezekről a változásokról, de hogy ez a szavakon túli világ, ami ilyen értelemben nem beszél, néma hallgat, de a hallgatásában mégis valamilyen módon rendkívül sokat mondó. Ez egy csomó olyan történetről is nem mesél, hanem hallgat, ami azért nem túl fényes történet ebből az időszakból. Én ezt nem akarom most kibontani, meg kifejteni, csak azon, hogy nagyon fontos az is, hogy ahogy lapozgatjuk a könyvet, egy csomó olyan helyszín kerül elő benne, egy csomó olyan helyzet kerül elő benne, ami nem csak ennek a változási folyamatnak a pozitívumaira mutat rá, hanem valahol ott sejtheti azt is, hogy ez milyen áldozatokkal, milyen tragédiákkal személyes vagy csoportos szinten járhatott együtt. De miként látod ezt a változást, ami ott lezajlott? Ezt egy picit pontosítanám, mégpedig abban az értelemben, hogyha végignézzük a képeket, akkor az tűnik föl nekem, hogy tulajdonképpen a szemléletmódod az egyáltalán nem változott. És ez rendkívül érdekes szerintem. Főleg azért, mert hogy ugye van egyfajta megközelítés, egyfajta gondolkodásmód, egyfajta előfeltevések, ismeretek, amelyekkel 35 évvel ezelőtt, tehát 84-ben eljutották Kínába, nyilván megalapozott ennek az a néhány korábbi út, amiket az előbb megemlítettél. Tulajdonképpen az a kérdés, hogy hogyan tudtad megőrizni ezt az eredeti látásmódot, vagy megközelítésmódot, azaz hogyan lehet ugyanúgy keretezni, és ezt most átvitt és egész konkrét értelemben is gondolom, egy teljesen más látványvilágot, már amennyiben ez a látványvilág tényleg más. Sok kérdésre kellene válaszolnom, majd ha nem sikerül, akkor kérdezzél még. Hát azt tudom mondani, hogy egy nagyon zajos világba, zajos, előítéletes világba élünk, és én nem szerettem volna mondjuk ilyen direkt sajtóba megfogalmazott üzeneteket átadni, nem szeretnék politizálni a képeimmel, még ha sok minden összefügg, mert ez is egy ilyen tág fogalom. És hát azt tudom mondani, hogy engem mindig annyira az egyszerű embereknek az életén keresztül akartam valahogy azt a kis társadalmi viszonyokat érzékeltetni, ami hát így összességében persze lehetetlen, azért is mondom azt, hogy bármennyire is tiszta fotográfiáról van szó, mégis erőteljesen, hát úgy gondolom, hogy szubjektív meglátásaim vannak ezekkel kapcsolatban, és az, hogy így technikailag úgy látszik, hogy ezek egy hasonló felfogásba készültek a képekhez. Nálam úgy kezdetek fogva egy ilyen elhatározás is volt az, hogy mivel hosszú évtizedeket
gyűjtögettem más témákba is, és fényképezek. És az, hogy amikor már ráéreztem ennek a dokumentalista szemléletnek arra a lehetőségére, hogy én ezt a háromdimenziós teret, ezt hát amit most itt csíkba látjuk, ezt kiszakítom abból a látványvilágból, és minden egyes kép, amit egy látványfolyamból kiszakítunk. Itt ezek a képek, ezek majdnem mind egy mozgásrendszerbe készültek, azok mind a fotóson is múlik, hogy annak valójában az üzenete milyen. A fotográfia szerintem ezért is lehet nagyon kegyetlen, mert egy jelenetből kiveszünk valamit, és akkor az lehet nagyon borzalmas, és lehet humánus, elfogadható, és ezen a dróton, ahogy megy végig az ember, nekem ezen kellett egyensúlyozni, hogy úgymond a lényeg, hogy én el tudjam fogadni azt a látványt, amit próbáltam adott időben érzékeltetni ezeket a dolgokat. Úgyhogy nem tudom, hogy minden benne van, vagy... Szerintem igen, de legalábbis nem tudom, majd milyen kérdezzük a közönséget, hogy maradt-e hiányérzetük a vége felé. De ismét Györgyihez fordulnék, mert ön is arról beszélt, hogy valamilyen módon a gondolkodásban van egyfajta állandóság, ami megfigyelhető, meg bizonyos attitűdökben a kínai embereknél, a kínai társadalomban, abban, ahogy a politikáról gondolkoznak, itt most a politika alatt azt a fajta megközelítést értem, amikor valaki a közügyeiről gondolkozik ebben, vagy ezzel kapcsolatban cselekszik, stb. Hogy amit Imre képei nem adnak könnyen nekünk, hogy valamilyen módon tetten érjük azt a változást, amit esetleg más platformokon láthatunk az ottani élettel kapcsolatban, bennem felvetődik valahogy az a kérdés, hogy tényleg más ez, vagy csupán a külsőségek azok, amik megváltoznak. Tehát a házak, az utcák, a ruházkodás, az áruválaszték, az, hogy hány autó van, bicikli helyett, stb. Hogy itt tényleges változásokról beszélhetünk, vagy inkább csak ezeknek a külsőségeknek a megváltozásáról? Ez egy nagyon érdekes kérdés. Én azt gondolom, hogy a mélyben sokkal lassabban történik a változás Kínában, mint ahogy azt a felszín mutatja. Hiszen a fogyasztói társadalomnak a csillogása az Kínát olyan mértékig elöntötte ma, hogy könnyen azt gondolhatjuk, hogy mindazokhoz a tradíciókhoz, hagyományokhoz való kötődés ebben együtt eltűnt a társadalomból, de valójában nem így van. A kínaiak sokkal inkább a mélyben lassan formálódnak, alakulnak, változnak. Én azt tudom erre talán a legjobban a folyamatot megragadva mondani, hogy a kínai művészet és a kínai alkotás az mindig a szakralitást hordozta, és ma is a szakralitást hordozza. Ehhez való kötődésük egyszerűen meghatározó és alapvető. Minden egyes szimbólumuk, minden egyes motívumuk, maguk az írási jegyeknek a használata a művészetben ezt hordozza. Nyilván ez nagyon nehéz és áttételes ma felfedezni, ennek ellenére azt gondolom, hogy egy lefényképezett oltár részlet, vagy egy teaháznak a sarka, egy fölragasztott fametszet, amelyik egy gazdagságistent mutat, de csak annak mutatja a gazdagságistent, aki ennek a világnak a valamilyen szintű olvasatával rendelkezik, de a kínaiaknak nyilván ezt mutatja, az mindig ott van. Enélkül nem lehet egy új év kezdete, enélkül nem indulhat az új világba, az új élethelyzetbe senki. Úgyhogy azt gondolom, hogy
alapvetően a pénzről és a gazdagságról szól kívülről a mai világ, de akkor tud fennmaradni és működni, hogyha a mélyben azoknak az értékeknek az átmentése és befogadása is ott lesz, amik hagyományosan hozzátartoznak a kínai civilizációhoz. És maguk a kínaiak erre nagyon komoly hangsúlyt fektetnek, hogy megtalálják azokat a fogódzó pontokat a művészeti kifejezés módjukba, például mi a festészetben a legmeghatározóbb vonulat számukra. Visszatérnek olyan régi festészeti korszakokhoz, helyekhez, amiből igenis inspirálódnak, óriási meghatározó műalkotás mennyiség jön belőle létre, és gyakorlatilag újraélik és újra alkotják a múltjukat. Tehát most pontosan ennek az idejét éljük Kínában, hogy egy óriási nagy paradigmaváltás zajlik abban az értelemben, hogy nem pusztán átveszik azt, amit nyugaton látnak, hanem a saját hagyományaik újraértelmezésével próbálják meg saját magukat világbirodalomként definiálni, hiszen világbirodalom. Elnézést, hogyha lehet így tapasztalatból ugye megerősítem ezeket a gondolatokat. Szóval tényleg annyira érdekes volt, hogy már sokszor éjszaka utaztunk valahova, és akkor odaérkeztünk egy 10 milliós városba, és akkor bementünk, kiszálltunk, akkor, hogyha aludt az ember, akkor nyugodtan hihette volna, hogy valahol Párizsban van, mert áruházaknak a tömkelege, vagy New Yorkban, és az, hogy fantasztikus így ez a fejlődés, ami persze azzal jár, hogy mindenütt épülnek a nagyvárosok mellett is hatalmas nagy lakótelepek, amik időnként egy szellemvárosok, mert még nem költöztek oda be, de irdatlan nagy az építkezés. És azért én a képeimen nem akartam, mindenből van egy pici, hogy érzékeltetem ezeket a dolgokat, és az emberek mellett, amit eddig inkább hangsúlyoztam, hogy számomra úgy áll össze a kép, hogy nagyon fontosak azok a dokumentum dolgok, amik megjelennek a képen, és ez úgy szándékos, hogyha most mondjuk egy ilyen pláza negyedben van az ember, hogy mi az, ami valahol ezt a két kultúrának a különbségét is talán érzékelteti, meg a mai helyzetet, és ugyanígy a történelmi helyeken is, úgyhogy a képek így állnak össze. Hát nagyon köszönöm ezeket az információkat, mert magamból kiindulva akkor nem téved a könyv olvasója, nevezzük így, hiába képekről beszélünk, szóval akkor nem téved a könyv olvasója, hogyha ez az érzése támad a képeidet nézve, hogy itt valami nagyon másról van szó ebben a világban, ezekben a mély rétegekben, amelyeket Györgyi említett, mint amit egyébként látunk, hallunk, vagy esetleg tapasztalni vélünk. És akkor ezen a ponton azt gondolom, hogy beszéljünk egy, vagy térjünk át egy kicsit a technikára. Azon egyszerű okból kifolyólag, mert nyilván ezt nem csak én gondolom így, de hogy a fotográfiában a technika az, ami alapvetően meghatározza, illetve befolyásolja a képnek az olvashatóságát és az értelmezhetőségét. Tehát az, hogy miként olvasok egy képet és miként értelmezek egy képet, azaz milyen jelentést hordoz ez a kép. Főleg akkor, hogyha ez a technika, ez nagyon konzekvensen, tehát ahogy végig viszed mondjuk te egyébként is a munkáidban, hogy ez mindig rendkívül következetes. És akkor nyilván ez valamilyen módon befolyásolja azt, hogy aztán hogyan is tudjuk nézni ezeket a képeket, és mi az, ami nekünk ebből leszűrődik, illetve mi az, ami minket ebből megérint vagy megszólít. Én két dologra figyeltem föl, ami nekem eddig nem volt ismert a te eddigi munkáidból.
Nyilván az, hogy kis formátumú géppel dolgozol, az igen. Itt viszont megjelenik egy panorámagéppel készült, megjelennek panorámagéppel készült felvételek. Ezek valamilyen módon váltakoznak a könyvben, tehát nem arról van szó, hogy lennének mondjuk a kisfilmes géppel készült felvételek, és lenne egy külön szekció, ahol a panorámaképek lennének. Tulajdonképpen erre két kérdésem van. Az egyik az, hogy miért használsz kétféle formátumot, mikor melyiket választottad, milyen módon döntöttél amellett, hogy most panorámagéppel dolgozzál, vagy kisformátumú géppel dolgozzál, és hogy a hát nyilván a néző számára ennek van jelentősége, tehát evidens, hogy másképp látok dolgokat egy panoráma felvételen, mint egy kisfilmes felvételen, de a te számodra mi volt a jelentősége ennek a játéknak, vagy ennek a döntési lehetőségnek? Nyilvánvaló nem mindenki ismeri azt, hogy most már nagyon régóta minden utamra elviszem a panorámagépet is, és a, hát a Nikon F3-amat, ami hát egy Leica típusú fényképezőgép, amit nem vágok, és ez a keret, ez mindig a filmnek a szélét jelzi, úgyhogy ebbe régen is konzekvens voltam a képeimnél, amiket könyvekbe megfogalmaztam, és hát van külön egy Horizon könyvem is, ami csak a panorámaképekről szól, és ez megnyitott egy újabb látványvilágot előttem, mert ez nem úgy panorámagép, hogy most van egy ilyen analóg géppel, és akkor elvágjuk, van egy ilyen csík, hanem ez a Horizont gép, ez így félkörbe fordul el, és ebből nagyon hát modoros képeket lehet csinálni, és azért én próbáltam ezt úgy kijátszani, hogy ez lehetőleg ne legyen érzékelhető, és mert ez egy kis elmozdulással már vagy egy ilyen szivarra emlékeztető, vagy eltorzul ebbe az irányba. Nem lehet például mondjuk a víznél a horizontot rendesen tartani, hanem lesz belőle egy medence, vagy egy fordítottja ennek. Úgyhogy ez technikailag hát egy új képi megjelenítést hozott számomra, és akkor plusz az a apró dolog, amiről mondjuk így nem beszéltünk, de ez is következetes, hogy én mindig csak szórt fénybe fényképezek, és ez hát elsősorban azért van, mert az arcok így a szórt fényben jelennek meg úgy legjobban számomra. A másik, meg a panorámánál meg főleg fontos, mert az akkor a tereket tud befogni, és akkor engem nagyon zavar, hogyha egyes helyeken kiég a kép, a másik helyeken. Szóval irányítom a figyelmet azzal a kompozíciós rendszerrel, amit megfogalmazok, és azért ezekben a könyvekben nekem ez egy kicsit kizökkenti. Úgyis a látványvilágban, hogy egy más látványt betenni, bevágni ezekbe a dolgokba, amire azt gondolom, hogy egy ilyen fotóesszé az tulajdonképpen ma már ebben a rohanó világban egy kicsit unalmas is lehet, mert hát a lapozzuk, akkor mindig ugyanaz, és egy ilyen vágásszerű kizökkenések, amiket itt is van, amit így fejezetekként jeleztem, hogy üres oldal, és akkor egy másfajta gondolatsor jön bele, vagy pedig így, hogy a panorámák is megjelennek, amiket nem tudtam volna azt a látványt úgy megcsinálni, ahogy én nekem az jó legyen, és abban reménykedek, hogy talán panorámával sikerül. Tehát akkor néha szükségszerűség az, hogy a panoráma mellett döntesz. Hát
Ez mindig a panorámát, azt cipelgettem a különböző országok útjai mindig, és nagyon keveset tudtam vele fényképezni, mert adott helyszínen pontosan átlátom, hogy érdemes-e azzal dolgozni, vagy nem. És mert az egy olyan gép, hogy ott elsősorban csak három idő van, amivel lehet fényképezni, és a rekesztől függ az, hogy most én belemegyek egy közeli látványba, hogy ott még éles lesz-e a háttér, vagy nem, vagy az eleje, és ezt nem lehet kimérni, ez tapasztalat kell ahhoz, hogy ez ne csak egy ilyen, hát egy ilyen esetleges kép szülesse, hanem egy tudatos. Köszönöm. A másik dolog pedig egy kicsit ilyen álnaívnak fog ez tűnni, hogy ugye valahol írod, hogy dolgozol fekete-fehér analóg technikával, dolgozol digitális géppel, ahol tulajdonképpen, hát most vagy a gép olyan, hogy csak fekete-fehér felvételeket rögzít, vagy olyan, hogy át lehet váltani a színes és a fekete-fehér között, de hogy tulajdonképpen fényképezel színesben is. Viszont a könyvben csak fekete-fehér felvételeket látunk, leszámítva az utolsó oldalakon néhány ilyen verkfotónak tűnő kis képet, ami színesben van. Miért ragaszkodtál ebben az esetben a fekete-fehérhez? Azért, mert ehhez mindig ragaszkodtam. Szóval a fekete-fehér világ hozza azt a korai élménye, fotográfus élményemet, ami ma már a digitális világban nyilván egy kicsit lehet, hogy meg is mosolyogtató, vagy valami, de azokban érzem magamat itthon, és meg kell mondanom, hogy mindig is csináltam színes felvételeket, hát régebben filmre, most már a digitokor óta itt is ezeken a késői utazásaimon mindig szinte naplószerűen megvan az egész útnak az a színes változata, amiben hát sok olyan kép van, ami követi szinte, mert ezek annyira intenzív utazások, hogy itthon áll össze valójában, hogy merre, hol járkáltunk. És ezekben azért egy mai értelemmel véve is nagyon sok olyan színes kép van, amit magamnak párat nagyítatok is belőle, de ezeket nem hozom nyilvánosságra, hogy ezek, mondanám, hogy ebben a mai színes világban is megállnák a helyüket, csak nekem ez a fontosabb. És csak elnézést, hogy a hitelesség kedvéért ott a impresszumban jeleztem, hogy most van először, hogy bizonyos képeimet beemeltem abból az anyagból, fekete-fehérbe, amit digitálisan csináltam. És ezt nem nehéz megtalálni, mert azok a képek, amiket így belekomponáltam, ezek a színes oldalak, ezek azok, ahol nincs is ott a képnek a szegélye, de ez is ugyanúgy egy teljes kocka, csak ez a színesből van áttéve fekete-fehérbe. És azért, hogy maga ez a vörös kísérő szín, ami megjelenik, amit így az eszébe egy kicsit úgy állítottam össze, hogy először megjelenik egy, és akkor vége felé egy kicsit besűrűsödik, de itt se teljesen ilyen ortodox módon, hanem ahogy változik a téma. Örülök, hogy ezt elmondtad, de erre mindenképp rá szerettem volna kérdezni, hogy miért van az, hogy vannak fekete alnyomatok, meg vörös alnyomatok, de azért egy gondolat erejéig erre majd még szeretnék visszakérdezni. Viszont Györgyitől azt kérdezném így a fekete-fehérséggel kapcsolatban, hogy önnek, aki, ugye már sokszor elmondom, mindegy, szóval, hogy másképp lát rá el az egész világra, mint mi, hogy
van-e jelentősége annak, hogy itt nincsenek színek? Vagy lenne jelentősége annak, hogyha vannak színek? Tehát, hogy mit jelentenek a színek ebben a kultúrában? Amikor először láttam, akkor kapásból a Yin és Yang párhuzam, illetve duális jelenlét jutott eszembe. A kínaiak alapvetően talán kevesen tudják, hogy a festészetben egy abszolút színek nélküli világban, illetve a fekete-fehér, a fekete tussal megfestett világban gondolkodtak, és ma is a színeknek a használata az csak kiegészítő a fekete tuss és a fehér háttér mellett, úgyhogy a fekete-fehér az egy abszolút a kínai gondolkodásban és művészeti világban elfogadott, bejáratott, és gyakorlatilag az anyanyelvük a fekete-fehér, ami egy végletekig letisztított megjelenés. Lényegében a felirataikat, a tekercsképeiket ma is nagyon sok mester fekete-fehérben álmodja meg. Az egy 20. századi, 19. század végén, utolsó évtizedében induló innováció volt, hogy a színeket beemelték egyáltalán a képzőművészeti anyagba, a festészetbe. Alapvetően nem tartozott hozzá. És a mindennapi életük is ilyen fekete-fehér, illetve szürke árnyalatok dominált a világ, vagy egész téves elképzeléseink vannak a budapesti kínai kifőzdék és éttermek kapcsán arról, hogy ez egy nagyon tarka világ, ahol dominál a vörös, a rózsaszín, az élénk kékek és élénk zöld színek. Hagyományosan a boldogság színe, a jó szerencse színe az a vörös a kínaiaknál, tehát az, hogy a vörös az nagyon gyakran sokféle összefüggésben megjelenik, az teljesen egyértelmű. A kínai esztétikai írások mindig a nagyon visszafogott színhasználatról szólnak. Ők azt gondolják, hogy nekünk a színes világ tetszik. Tehát minden olyan tárgy, amit nekünk készítenek, a színes tárgy, ők abszolút a monokróm felé mozdulnak el, amikor csinálnak maguknak kerámiát, csinálnak maguknak festményt. Minket gondolnak a színekre vágyónak, és éppen ezért azt szoktam mondani, minél színesebb valami, annál biztosabb, hogy az nem nekik szóló tárgy, hanem nekünk. Ez nagyon érdekes. Engem ez egészen megdöbbent. Bocsánat, itt valamit mutatok, hogy ehhez a gondolathoz kapcsolódva, hogy sok minden azért a ottani helyi kultúrába is átjön ezzel, amit mi itthon egyértelműen gicsnek neveznénk, és jó, hogy nyilvánvaló, hogy azok a záró cikkek ruhába, vagy valami, amik hát eljutnak Európába, vagy a világnak a különböző részeivel, azok az ottani kultúrának is kezdenek a részesei lenni, és ezek nagyon színesek. Itt például a hegyek között, ahogy kimentek a szabadba, és ez egy menyasszonyi pár, aminek a színes változata nagyon érdekes, ilyen finom színekbe vannak, és akkor ugyanígy itt ez a kis cicás, trikós dolog, és maga a színvilág tényleg ezeknek, itt a szimbólumokat kell ottaniak szerint értelmezni. Én magam csak úgy nézelődtem itt, hogy szeretném megérteni ezeket a dolgokat, de egyértelműen európaiként tekintettem erre az egész dologra, és direkt a Halász Gabit valamikor egyeztettünk a formai megjelenésről, és akkor is direkt kértem, hogy így a formavilágban inkább egy ilyen bauhauszos dolog legyen, mert a kínaiak, ha csinálnak könyvet, akár fotós könyvek, azok írdatlan színesek, minden maga kínai
fotoművészet, amikkel ott volt alkalmunk találkozni, mert sok helyszínen az ottani fotográfusokkal találkoztunk, kiállításaink voltak nekünk is nagyon sok városban, az egészen más, és itt csak a globális fotoművészethez kapcsolódva tényleg az, hogy most egyre jobban globalizálódik az a szemlélet, amivel hát lehet találkozni a különböző fotóversenyeken, vagy valami, de a kínaiaknak az a fotóvilága az egészen más. Szóval nekünk most nem akarom minősíteni, de így nyilván a fotószakma többsége az egy kicsit, hát jobb esetben furcsának találná azokat a gyönyörű megjelenítéseket, amikben fantasztikus látványok vannak, de ezek mind kapcsolódnak a tradicionális kínai festészethez, meg látásmódhoz. De hát ez valójában ezzel nem lehet találkozni, és itt jön, ami hát így, mint egy kugligolyó, hogy bejön ezek az újkornak az ingerei, meg hát azt is tapasztaltuk sok helyen, hogy tényleg megvan ez a törekvés, hogy a nyugati kultúrának ők hogy tudnak megfelelni, és hogy mozdul el, de megvan az a tradicionális szemlélet, ami az övéké. Köszönöm szépen ezt a kiegészítést, ez nagyon lényeges szerintem, hogy ez elhangzott. Sok kérdésem lenne még, de nagyon telik az idő, úgyhogy egyetlen egy dolgot szeretnék még itt fölvetni, még mindig a fekete-fehérségnél maradva, hogy számomra a fekete-fehér képek, főleg Imre a te képi világodban, illetve a te munkáidban általában egy picit egy ilyen időtlenséget sugallnak. Az időtlenséget pedig úgy értem, hogy valahogy a történeti időn való kívüliséget. Tehát, mintha nem ebbe a kronológus elbeszélésben vagy idővonalban léteznénk, hanem valamilyen teljesen másfajta idődimenzióban. És bizonyos értelemben például a digitális és az analóg között, amennyire ugye ezt én meg tudom, nem is annyira a kinyomtatott könyv alapján, hanem a PDF alapján, ami ugye megint egy áttétel, vagy egy fordítás technikai értelemben, állapítani azért itt a nyomdatechnika is elfed bizonyos különbségeket. Ezek nyilván valamiféle szándékosságot is tükröznek, de nem tudom, te ezt hogyan látod. Nyilvánvaló, hogy a saját képeimet analóg nagyításba szeretem viszont látni, aminek megvan egy olyan látványvilága, ami úgy a tradicionális fényképeknek meg kell, hogy legyen, amik hát jó laborba készültek, és nekem van egy nagyon jó laborom, ahol az én ízlésemnek megfelelően magas technikai szinten készítik el azokat a kópiákat, amiket nagyítatok. Nyilván itt a könyvnél is én azt látom, hogy például itt ennél a fénynél nézem, akkor nagyon szürkének látom, vagy valami, de ez a nyomdai dolgoknál mind így van, úgyhogy azt tudom ajánlani, hogy aki esetleg megnézi ezt a könyvet, hogy egy jó fénynél érdemes nézni, mert akkor úgymond ez a szürke, vagy hát a fekete-fehérnek ez a dolga, akkor úgy felragyognak ezek. Hát eleve van egy ilyen félfényes matta nyomatokon, ami még mindig vissza is vesz abból, és hát nekem mindig ezek a megrázkodtatásaim, mert most is ott voltam, hogy nyomták a nyomdába, és akkor ottan be van világítva fantasztikus erős fénnyel, és csodálat, hogy milyen, de hát a papír is utána visszavesz minden, de úgy kell, vagyis, hogy legalábbis én úgy érzékelem, hogy ez olyan szempontból tényleg egy egyenletes nyomdai minőség, amit egy megfelelő fénybe érdemes nézni. Köszönöm, és akkor
még egy kérdés, akkor legyen ez a záró kérdés. Györgyihez, hogy amikor ezen a időtlenség dolgon gondolkoztam, ahogy végiglapoztam Imre könyvét, én tényleg nem érzem azt, hogy különbség lenne nagyon radikális módon a között, amit megmutat a 80-as évek közepéből, és amit megmutat a 2010-es évek végéről. Persze vannak olyan képek, amiken felfedezhetők egyértelmű különbségek, de hogyha mondjuk ezektől a reklámfeliratoktól és egyebektől eltekintünk, az emberi arcok, gesztusok, nem tudom, az, ahogy az emberek ülnek, állnak, ebben nem érzékelem ezt a fajta, az időnek ezt a fajta múlását. És azon gondolkoztam, hogy más-e a kelet-ázsiai emberek időfelfogása? Mennyiben különbözik ez a mi modernkori időszemléletünktől? Én azt gyanítom, hogy ők valamilyen nagyon más módon élik meg az időt. Igen, pont ezt akartam az előbb Imrének a gondolataihoz hozzáfűzni, hogy nagyon lényeges különbség, hogy mi lineárisan szemléljük az időt, nekünk lineáris rendszerben jelenik meg minden, a kelet emberének pedig ciklikus az időszemlélete. És pontosan ezért az, hogy mi mikor következik be, az egy teljesen lényegtelen kérdés. Most értse mindenki jól. Egyszer bekövetkezik, lényegtelen, hogy hanyadik generációnál. És ez gyakorlatilag a legkisebb gyerekek az óvodába elsajátítják ezeket a történeteket, hogy teljesen mindegy, hogy ki hordja el a hegyet. Egyszer el fogjuk hordani a hegyet, lehet, hogy az 50. generáció vagy a 60. Éppen ezért ez a fajta időtlenség, ez a fajta ugyanúgy guggolnak a buszmegállóba, ugyanúgy tolják a riksapulik utódai a mai teherhordók, a taligákat, ugyanazok a mozdulatok vannak. Én itt szoktam Pesten rácsodálkozni, amikor egy kínai valahova legugol, ugyanavval a mozdulattal ül a sarkára a teljes természetességgel, mint ahogy a kínaiak a buszmegállóba mind így pihennek. Egyszerűen ez nem változik azzal se, hogy a buszmegállók nagy többségében ma már Kínában is van leülésre alkalmas hely. Valójában az ő időtudatuk azáltal, hogy ciklikus, egy egészen másfajta módon pereg bennük az életidő, és sokkal inkább nyilván nem a nagy többségben, nyilván nem a kínai társadalomnak a nagy része éli, de a gondolkodó rétege az mindenképpen megéli ezt a fajta ciklikusságot, és ebből a szempontból a fotográfia egy egészen különleges helyzetet foglal el Kínába, mert ahogy Imre említette, egészen más elvek mentén alkotnak, nekik egy abszolút szervetlen kapcsolódásuk van a fotográfiához mind a mai napig. Hiszen ez egy új technika, a kínaiaknál az, hogy valami mondjuk az 1800-as évek végén jelent meg, az egy teljesen új és gyakorlatilag bejáratatlan dolog, ami már több ezer éves, az működik, az megy. De ez még egy olyan idősáv, hogy példaként a művészet történetben például az ő időhatáruk, ameddig el tudnak jutni, mint jelenkori művészet, az a 18. század vége. A 19. századdal egyszerűen nem tudnak még foglalkozni, mert időben annyira közel van hozzájuk, a 20. századról nem is beszélve, hogy nem képesek reflektálni. Tehát egy történeti kiállítás az a 18. század végével ér náluk véget. Éppen ezért a fotográfia egy olyan műfaj, ami egy annyira gyerekcipőben járó, annyira formálódásban lévő dolog számukra, hogy nekik minden, ami tőlünk, vagy a nyugati világból érkezik hozzájuk, az merőben új, merőben friss, merőben modern, és nagyon nehezen képesek ehhez akklimatizálódni, még akkor is, hogyha generációkon keresztül tapasztaljuk, hogy létrejönnek fotós életművek, de valójában kell még idő ahhoz, hogy ők ezt integrálni tudják, és akkor fog megjelenni náluk az ő időtudatukba beleilleszkedő kifejezés forma is. Hát ez nagyon érdekes, és nagyon köszönöm. Egyetlen záró gondolatot engedjenek még meg, mert, és akkor Imre itt hozzád fordulok, kérdezem, hogy akkor ezek szerint az a
tartózkodó szerénység, ahogy te ebben a világban mozogtál, ezekben az évtizedekben is dolgoztál, annak köszönhetően, vagy azáltal képes voltál valamit megmutatni ebből a világból, amiről Györgyi most itt beszélt nekünk, talán intuitívan, vagy javarészt intuitívan, részben pedig nyilván a sok tapasztalatból fakadóan, amit összegyűjtöttél, amikor odautaztál. Én legalábbis ezt szűrtem le ebből a könyvből magamnak, és ezt teszi nekem igazán, az nem is jó szó, hogy érdekes, mert ebben az értelemben nem érdekes ez a könyv, és talán pont ez a legérdekesebb benne, hogy oda kell figyelni minden egyes képre, oda kell figyelni minden egyes kép, minden egyes mozzanatára. Valóban úgy felfedezni, ahogy mondjuk te felfedezel egy világot, amiben jársz, kelsz, és amiből valamit megpróbálsz átadni, vagy közvetíteni, vagy a magad számára megfogalmazni. Ehhez esetleg valamit szeretnél hozzáfűzni? Köszönöm, Gábor, az észrevételeket. Csak annyit tennék így hozzá, hogy én, hogy az arcok titkairól beszéltem, vagy edév, ezek a titkokat nem lehet megfejteni. Szóval, hogy ezek inkább úgy érdekesek, hogy abba a millióbe megjelennek arcok, amik családok, bizonyos szituációk, azaz ottani dolgokra jellemző tárgyi világgal, és hogyha csak annyit értem el ezzel, hogy esetleg el lehet rajtuk gondolkodni, akkor köszönöm szépen. Hát azt hiszem, ez a minimum. Nagyon köszönöm szépen, és akkor, ha van még kedvük, türelmük, akkor örülök, hogyha kérdeznek Györgyitől, kérdeznek Imrétől. Adok szívesen mikrofont is. Köszönöm. Egy lehet, hogy részletkérdés, de én megkérdezném, mert engem is foglalkoztat a perforáció, mint olyan dolog. Tehát, hogy némelyiképpen rajta hagytad a perforációt, hogy azt miért? Vagy miért pont azokon? Miért pont alul? Hát ez a perforáció, ez egy kicsit ebbe a digitális korba. Tulajdonképpen ezzel szeretném jelezni, hogy én még mindig elcipeltem magammal a filmes gépeimet, és akkor hát egyértelműsítettem, de tulajdonképpen azok a képek, ami ez csak egy része, ami így van lenagyítva, és megjelenik, azoknál valamilyen formában kép összessége is hozzájárul, és egy kicsit, ha lehet mondani, akkor hát mint egy ilyen fotó történész hagytam ilyen nyomot erről a világról, vagy amit hát nagyon mikorunkban analóg technika, filmes fényképezés az egy egész más dolgot jelentett nektek is, és egészen másképp fényképez az ember digitálisan. Úgyhogy ennyit. További kérdések? Bátorítok mindenkit. Én azt szeretném megkérdezni, hogy ez a vörös, ami egy nagyon jó teli találat a könyv szerkesztésében, hogy ez közös ötlet volt a Halász Gabival, vagy mert sok mindenre utal. De már nekem ez eleve elképzelésem volt, hogy ez az ottani szín, amit hát György is említett, hogy többféle szimbólum rendszer kötődik hozzá, sőt, hát a kínai zászlótól kezdve minden, úgyhogy mindenféleképpen a vörös színt akartam, és az, hogy hol van vörös szín, azt is mindén határoztam meg. Erre voltam kíváncsi, igen, hogy ez mennyire
közös munka, igen, hát közös elhatározás. Tulajdonképpen a Halász Gabi, aki tényleg nagyon szép, érzelmes munkákat csinál, őt ilyen tulajdonképpen adott helyzetbe hoztam, hogy inkább a tipográfiának az elhelyezésével tudott játszani, amit szerintem nagyon szépen megjelenik a könyvbe, úgyhogy de a maga forgatókönyv az így készült, hogy itt látható. Még esetleg valaki szeretne kérdezni vagy hozzászólni? Ha nem, akkor nagyon köszönöm a vendégeink nevében is az érdeklődő jelenlétüket, és köszönöm szépen, hogy ilyen türelmesen végighallgatták őket.